általánosan értenek a misszió alatt? Mivel találkoztál te, amikor így utána nézte a dolgoknak? Ugye tegnap Szabolcs Ese mondta, hogy küldetést jelent ez a szó, misszió. Ennek van 3 megközelítési Kicsit közelebb azt mondják, mert nem hallják. Az első, amit el lehet mondani, hogy a keresztény hitet valló embernek az a meggyőződése, hogy az evangélium az egyetemes érvényű. A második megközelítés pedig ez az életgyakorlat. Tehát amit gyakorol, életével tanúságot tesz. A harmadik viszont új közösségek, egyházi közösségek alapítása, illetve a kihalt egyházi közösségek újjáélesztése. És honnan jön az egész gondolata egy emberkének, hogy ő misszióval akar foglalkozni, tovább akarja adni az evangélium örömhírét? Ez kitől jön? Tehát ez magától, Jézus Krisztustól jön. A vele való kapcsolatból, tehát hogyha megtapasztalja azt az örömet, amit ő átad lényegében, ez egy olyan öröm, egy kincs, amelyet nem tud magában tartani. Ezt ő meg akarja osztani másokkal. Tehát azok, hogyha ezt nem osztja meg, ez meghal, úgymond önmagában. Jó, és akkor, ha már ilyen barna körülbelül vagyunk, akkor milyen csoda köze van a barnáknak, és a Ferenceseknek, vagy Szent Ferencnek a misszióhoz? Elsősorban Szent Ferencnek a misszióval való kapcsolata az Jézus Krisztussal való kapcsolatához származik. Tehát ő, amikor meglátogatta a Szentföldet, tehát ő annyira fizikailag is, tehát testileg is annyira ragaszkodott Jézushoz, úgymond fizikailag elképzelte, hogy milyen Jézus valóságos. És akkor ezzel látogatott a Szentföldre, és érinteni akart azokat a köveket, ahol maga Jézus járt. És ott járt a Szentföldön, a testvérek szívüknek tekintették ezt meg az ott égnek, tehát hogy megőrizzék azokat a helyeket, ott legyenek azon a helyen, ahol maga Jézus Krisztus úgymond járt, élt, és ahol az evangélium örömhíre megszületett, ugye? Tudomásom szerint a Szentföld az egy értékes hely a ferences misszió szempontjából, mert sok áldozatot is követel. Ha minden igaz, az adatok szerint akkor csak a Szentföldön 5000 vértanúja van a ferences rendnek egy helyen. Elég szép szám. De esetleg mondanál egy pár helyet, pár országot, pár földrész, kontinens, hogy merre járogattak, vagy járogatnak még a barnák, miket tudsz? Hát a legutóbbi missziós terület, ami egy, úgymond ahol letelepedtek, az Tájföld. És hogyan kezdődik lényegében a missziós tevékenység? Tehát nem azzal kezdődik, hogy kiállnak az emberek elé és kezdik hirdetni az evangéliumot, hanem elsősorban tettekkel kezdik meg. Például Afrikában 4 testvér ugye megérkezett egy kisebb faluba, és készítettek maguknak egy kunyhót. És mit tegyenek? Megfigyelték azt, hogy mi az, amire leginkább rászorul ez a falu. És hát mi legyen Afrikában? Víz. Vízhiány. A forrás az ugye nagyon messze volt, és elkezdték hordani a vizet. Tehát hónapokon keresztül hordták a vizet, és egyszer csak
megkérdezték, hogy ezt miért csináljátok? Miért teszitek? És lényegében, tehát a missziónak első gyümölcse, amikor a körülöttünk lévőkben felmerül a kérdés, hogy ezt miért teszitek? Mi a titka ennek? És akkor így fokozatosan tárták ki magukat, tárták ki ott létüknek az értelmét. Köszönjük, ez egy jó és frappáns példa. De ha jól tudom, akkor a misszió az nem egy olyan dolog, ami kihalt, és nem is egy olyan dolog, ami csak egyféleképpen megélni, hanem ennek vannak mai formái is, és úgy tudom, hogy Hugó tesóval együtt, gyere kicsit közelebb. Úgy tudom, hogy Hugó testvérrel együtt ilyen érdekes formáját választották a misszionálásnak. Arra kérném, hogy egy-egy tapasztalatot mondjatok el. Röviden ez miből áll, és főleg az egy-egy tapasztalat valónál kíváncsi. Miből áll az eresztőség, természetesség. Ótong folyamán, ami több száz kilométert átölelt, azért volt jó pár tapasztalat. De ami így különösebben érintett engemet, és arról tett tanúságot az életemben, hogy mi mindannyian testvérek vagyunk, nem csak mi katolikusok, hanem legyenek azok reformátusok, legyenek azok unitáriusok, legyenek azok baptisták, legyenek azok Jehova tanúi, sorolhatnánk ezt a listát. Zilaj környékén jártunk. A határon a kukoricás mellett mentünk el Lórival ketten. Nemrég ittunk vizet az egyik útnál. Szomjunkat oltotta, ez biztos, de még jó lett volna valamit harapni akár. És így, hogy haladtunk, akkor egymás között beszélgettünk. Már nem tudom miről, de beszélgetünk magyarul, ha jól emlékszem. Igen, magyarul. És lám egyszer csak jön egy szekér a nyomunkban. Egy bácsi, meg egy néni, idősek voltak, olyan 60 évesek lehettek. És hát feltűnt nekik az, hogy ilyen teremtményeket még nem láttak. Barnák is, meg férfiak is, szoknyások is. És akkor megkérdezték, hogy, mint Lóri is mondta, hogy kik vagyunk, mi a célunk, hová tartunk. És ezt nekik szépen elmondtuk, hogy milyen vágyak vannak bennünk, milyen gondolatok. Megköszönték, ők a faluba indultak, tovább indultak, és erre a néni lenyúl. A lábaihoz ott volt két nagy vedér, tele volt szilvával, baracka. És akkor belenyúlt, és Lórinak egy barackot, és nékem egy marék barackot adott. És ők elmondták, hogy reformátusok, elmondták, hogy barackot, Kajsze. Megkaptuk. Én nagyon-nagyon hálás voltam, hogy megtapasztaltam ezt a testvéri szeretetet részükről. Hogy bár tudták, hogy katolikusok vagyunk, hogy ferencesek, szerzetesek, és mégis nyitottak irántunk. Mi is nyitottunk irántunk. Köszönjük szépen, és ha minden igaz, akkor üres zsebbel indultatok útra. Igen, tehát fogkefe, fogkrém, szentírás. Nem volt pénz se nálatok. Nem. És visszafelé tartva, igaz, nagyon hamar ott megérkeztünk Mária Pócsra, mert oda zarándokoltunk, és innen indultunk. És visszafelé, amikor, tehát úgy már ugye Zilaj környékén gyalogoltunk, egyszer csak megállt egy
nagy tír, és megkérdezte, ti hová tartotok. És mi mondtuk? Előre. Mint az oroszok. Igen. És akkor mondta, hogy hát üljünk fel, mert ide elvisz egy szakaszon át. És akkor mi felültünk. És akkor kérdezte, hogy kik vagyunk. És akkor meséltünk. És kérdezte, hogy van mit együnk. Hát a reggel a Tasnádi plébánián mondtuk, hogy reggeliztünk, és hát most úgy el vagyunk, most nem szólunk rá ételre. És akkor kínálta az ő szatyrából, ami volt neki, ugye. És mi nem akartuk ezt elfogadni, mondtuk, hát neki kell, ugye, hosszú úton van, vezet. És mind erőltette, és azt mondta, hogy mi mondtuk neki, hogy a gondviselésre bízunk magunkat. Erre ő azt mondja, hát éppen itt van most ez a gondviselés, fogadjátok el az ételt. Így meggyőzött, de elfogadtuk. És igaza volt, mivel aznap, másnap reggelig nem kaptunk ételt. Ez annyiban állt, hogy volt 2 paradicsom és egy pástétom, ilyen krém-szerűség, és annyi volt. És ezután megtapasztaltuk azt is, hogy azért nem mindenhol olyan kedvesek az emberek. És visszagondolva hálát adtunk az Úrnak, hogy azért mégis a makacságunkat letörtük, ugye elfogadtuk. Tehát ez egy olyan tapasztalat volt, hogy felfedezni azt, hogy lényegében akivel találkoztunk, az úgymond missziózott bennünket. Tehát ilyen is van. Jó, köszönjük szépen.